Az adózásról. Az emberek már nagyon régóta társadalmakban élnek. Mivel vannak olyan érdekeik, céljaik, amelyeket önállóan nem képesek elérni, ezért létrehozták az államot. Az állam feladata, hogy olyan szolgáltatásokat biztosítson, mint például az egészségügy, a honvédelem, az oktatás, az infrastruktúra biztosítása, a rendfenntartás, a nyugdíj, és még sok minden más. Azért, hogy ezeknek a szolgáltatásoknak a költségeit fedezze, az állam adókat vet ki. A három legfontosabb adónem egyike a jövedéki adó. Ez az adó az alkohol, az üzemanyagok és a cigaretta árába van beépítve, így amikor ilyen terméket veszünk, automatikusan fizetjük. Másik fontos adónem az általános forgalmi adó. Ez minden termék árába van építve, értéke a legtöbb áru esetén 27%. Tehát ezt is minden vásárláskor automatikusan fizet. A harmadik fontos adónem a személyi jövedelemadó. Ezt magánszemélyek fizetik, mértéke az egy évben általuk megszerzett pénz bizonyos része, vagyis nem a teljes fizetésükhöz jutnak hozzá a dolgozók, annak egy részét az államnak kell adni. Ha sok adócsalás van, az államnak kevesebb lesz a bevétele, ezért magasabb adókat fog kivetni. A magasabb adókat viszont még kevesebben fogják befizetni, így egy ördögi körbe kerülünk, aminek az lesz az eredménye, hogy csökken a mindenki által igénybe vett állami szolgáltatások színvonala. Viszont, ha többen fizetnek adót, több lesz a bevétel, az állam csökkentheti az adókat, és jobbak lesznek a szolgáltatások is. Just fill your basket full of sandwiches and weenies, then lock the house up, now you're set. And on the beach you'll see the girls in their bikinis, as cute as ever, but they never get them wet. Roll out those lazy, hazy, crazy days of summer, those days of soda and pretzels